Hát, amint látjátok, a környezetvédelem az ilyen szinten áll Románia területén. Rengeteg műanyag, rongy, ruha, flakon, és ez ugye azt lehet itt látni, ami látható, ami könnyű, amit tud vinni a víz, amit nem visz a víz, azt nem lehet látni. Sajnos ez van. Hát az előbb a Körös völgyébe voltam, most pedig itt az Aranyos völgyébe vagyok, és egyszerűen ez valami ledöbbentő, figyeljetek. Hát ez nem is tudom. Ez mintha egy szeméttelepről jönne ki a nem is tudom én mi, ez valami ledöbbentő. Hát megfordítom a kamerát, mert most egy felvételt készítek, várjunk, ezzel meg tudom fordítani, nem ezzel fényképet csináltam. Ugye elég komplikált, de mindjárt, hogy engemet is lássatok egy picit. Ezt nem tudom, hogy lehet majd látni. No, hát remélem jó a felvétel. Én Péter vagyok az Erdélyi Túráktól, és itt megmutatom nektek ugye azt, hogy miért van klímaváltozás, miért van vírus, miért van ez az ukrajnai háború, miért járnak az emberek shoppingolni, McDonald'sba, miért szeretik a szépet. Az emberek mindig a szépre vágynak, azt, hogy jaj, hát szép ház, szép autó, kívül szép legyen, aztán az alvász tiszta retek, az nem érdekes. Hát most nézzétek, komolyan mondom, ti mennyit jósoltok a Földnek? Mert én ezt látva nem sokat. Komolyan mondom, sírni lenne kedvem itt. Hát ilyet. Hát kik élnek itt? Emberek vagy állatok? Az állat nem hagy maga után semmit. Megfordítom a telefont, és nézzétek. Hát megszakad a szívem, komolyan mondom. Ezt hagyjuk a gyermekeinknek? Ezt? Hát nézzétek meg, ez folyik bele a Marosba. És én Békéscsabán lakok, és hú, hát annak idején emlékszem, csinálták, hogy a Maros törmelékkúpjáról jön majd a tiszta ivóvíz. Hát hol tiszta ez? Honnan jön? Még mindig onnan kapjuk a vizet? Hát én nem fogok egy korty vizet se inni, ebbe fürdök. Megszűrik. Hát mikroműanyagot ki se tudják szűrni, de nem csak műanyag van ebbe. Ezt isszátok ti is, hát teli van mikroműanyaggal. Én tudjátok, halat nem eszek már nagyon-nagyon régóta. Pont ezek miatt, de tök mindegy, hogy mit eszek. Akkor is teli van ganéval. Mert az a legfontosabb, hogy a körmök ki legyenek festve, meg a fodrászhoz járjunk, meg menő autónk legyen, meg szép házunk, mutatni a szomszédnak, hogy milyen kurva jó élünk, és akkor nézzétek meg, ezen az áron éltek így. Hát nézzétek, ez végig. Hát itt tonna kamionszámra van a gané. Picikét arrébb megyek, és arrébb is bemutatom. Na, itt átjövök egy másik pontjára jöttem Ez nem az Aranyos folyó, ez az Abrud patak. Hát itt nem tudom, itt mindent csináltak, itt a fákat kivágták meg. Hát itt tavaly volt egy hatalmas nagy villámárvíz, aztán itt elvitt mindent a környéken. Lehet, hogy a medret próbálják rendezni, nem tudom, de aki akciósan akar lökhárítót, akkor az csak jöjjön le ide. Az van bőven, vagy pedig ilyen pöttyös függöny. Ne talántán megfelel az ízlésének. Hát itt megálltam egy másik pontján az Abrud pataknak. Ez azért ilyen sárgás, mert ugye Verespatakról a sok gané még mindig jön bele. Lehet látni, amíg az Abrud patak, amikor az Aranyosba beleömlik, hogy mennyivel sárgább. Most azt nézem, egy picikét meg van áradva egyébként. Ez borzasztó, komolyan. Nézzétek.
Hát itt most nagy írtást rendeztek, ugye, mert mondom, tavaly itt akkora villámárvíz volt, hogy ebbe a patakba így autókat vitt lefele az ár. És amit láttok itt a patakba, mondjuk nem is patak, kisebb folyó, mert van vagy 10 méter széles, ez csak a látható, ez csak a műanyag, a vászon. Hát, és akkor itt a környék így elrendezték szépen a terepet. Hát látjátok itt is, mit tudom én, 3 méter ott a lökhárító, 3 méterrel magasabb volt a víz, de olyan áradás, olyan villámárvíz volt itt egyébként, hogy még az úton is a víz folyt. Persze, hát az erdőket ki kell vágni. Hát nem lehet olyan, nem tudom mennyire látjátok itt a felvételeken, de ez végig tiszta gané. Följebb megyek még az útra. Úgyhogy itt az emberélet, azért csinálták ezt, gondolom, mert az emberélet olyan fontos, az, hogy nincs tiszta víz, nincs tiszta levegő, az mihez tartozik? Az ember lélegzik, az ember issza a vizet, az ember eszi a terményeket, és ez is hozzá tartozik, a tiszta, élhető környezet, azt mondom, hozzá kellene tartoznia. Na. Megfordítom a telefont, még egy pár szót szólok nektek, és még annyit megjegyeznék, én azért is választottam a Mi Hazánk mozgalmat. Azon belül úgymond erdélyi szervező vagyok. Hát most éppen le is tiltották a Facebookos oldalát a Mi Hazánk mozgalomnak, tehát abszolút nem avatkozik bele az USA a magyarországi választásokba, mert egyetlen egy más pártnál se láttam azt, hogy akarnának-e igaz szívvel tenni valamit a környezetünkért. Nekem ez lenne a legfontosabb, hogy a gyermekeinknek is egy élhetőbb környezetet hagyjunk hátra. Ugye most már több mint egy hónapos a kisfiam, Levente Péter, neki is nem ilyet akarok mutatni, nem azt akarom, hogy ilyen tájat lásson, bármerre jár, de ugyanez megvan sajnos Magyarországon is, és nem csak a Ukrajnából jön oda a gané. Mi magyarok, tehát magyarországiak is szemetelünk bőven. Nos, hát szép napot kívánok nektek, és azzal tudjátok támogatni a munkámat, hogyha feliratkoztok a YouTube csatornámra, és kapcsoljátok be azt a kis csengőt, az értesítéseket. Hát próbálok szépet is mutatni, de amikor ilyet látok, akkor összeszorul a szívem, és arra gondolok, hogy ezt is látnotok kell, mert nem csak a szépet, mert az ember ugye a szépre vágyik, a szépet akarja látni, ezt úgy ki akarja a negatívat zárni magából. Zárjátok ki, de akkor már nem holnap után, hanem holnap lesz vége az emberiségnek. Értitek? Ez is hozzájárul ahhoz, hogy a bolygónk tönkre menjen. Na, sziasztok! Ha szereted Erdélyt, és ha szereted a filmjeinket, akkor csatlakozhatsz hozzánk itt a YouTube csatornánkon, ahol jelképes összegekkel támogathatod a munkánkat.